Gyere már kifele! Már menni kell a videót le! A 100-as videó! Ki ez a rostos ma? És komolyan könyökvető. Ja, magamra vettem a gyorsabb videó. Gyere Richard, már veszünk fel a 100-as videót! A nézőinknek. Gyertek, segítsetek! Ki ez a rostos ma? Elveszünk, utána jövők a főzni kell, meg takarítani, mert szalad a ház. Oké. Jó, a másik túlaszunk van. Most az leeresztett volna, csika, vagy ki van Ki van pukkanva? Menj ma. Mi vagyunk ilyen trikkesek, Krisztián? Itt, onnan közem van. Aha. Másszál fel a szekrénybe. Ahol állítva a kamera? Jó. Akkor mi kell még nekünk? Konfettik itt vannak, pezsgő, kint a süti, nagyon jó. Várjatok. Így. Mit akartam? Az a lupi! De átkozott egy lupi, nézd meg, hogy néz ki, ne! El van hervodva! És mind a három, de hogy találtunk milyen átkozott szerencsétlen lupikat? Mondjátok meg! Fiam, a konfettit majd, ha lövitek fel, figyeljél oda, itt kell majd csavarni. Nehogy a Ricsik a szemébe lőjed. Hát szerinted én megtekerem. Ne itt tartsad ránk, hanem felfele tartsad majd, jó? Mi még a feladat? Gyújtó kell, meggyújtunk majd azt. És akkor utána lassan indíthassuk is a felvételt. Erről leszedjük a izét. Ezt a heftikát. Ki fogja az udvart feltakarítani? Olyan szépen megcsináltam, hogy kell. Nem úgy kell. Jó, de ne dobáld el a papírt, mert neked divat az ilyen. Ezt te ki tudod bontani, ember? Nem. Nem? Most fölteszek ki. Minden férfi ki tudja bontani, te is csak ki tudod, nem? Most miért bontod ki? Hát csak ezt leszedem. Hát azt szerinted védi? Krisztián úgy kiabált valamelyik nap, mint akarított. Na, van egy kis feladat, Krisztián fúrja fel a jututéjat. Össze kell takarítanunk, gyorsan megfőzzük, azt megyünk át Itukához, mert annak meg a karnit kell felfúrni a dióka szobájába. Azt akkor nem tudom, te mész haza? De mit csinálsz? Nem, az egyben. Üljél meg a világítómat, hogy menjen, nézd meg Krisztián, segítsél neki, vagy felgerebjézzük ezt, vagy felgerebjézzük? Hát, nem tudom, ez is. Mi? Nem. Mi? Felgerebjézzük ezeket? Sajnos nem tudom. Olicsika, valaki csináljon már valamit. Hát mindig mi csinálunk mindegy, te semmit nem csinálsz. Csinálok. Rázoltuk. Hol van, hogy megyek be? Na Ez megteszem. arany? Miért? Kölcsön volt. Adom neked, adnak erre pénzt az állókba, akkor azt mondom, hogy 100 000-esen. Akkor... Na, mindenem az állókban van, Ricsike. Hát mi kellene neked? Bizsukűbe való földi, menjünk befelé. Nézzed a bátyárat, hogy segítsél neki, hova kell tenni a díjat, gyere! Ez nem jó még. Mit hozzá? Át kell fúrni a táblát. Mi kell? Na mi van, nem jó? Nem. Ha mi a Ezt baj? túl messze raktam egymástól. A napfoglalom gyerek. Hát, ezt te okos vagy, Ihát. Hely! Nem volt egy 100 összeg, hogy azt rakjál bele? Én hozzám ne tedd magad. Nézd meg ilyen csavart azt a falban. Én hozzám te ne tedd magadra. Ami készíted a tönnyöröd a testet. Onnan le fog Fogjuk, esni. de nem piszkálgassuk, felakasszuk az ott van. Onnan Anyu, mondom. készítsed a tönnyörödet, mert fogsz nekem este. Mindjárt majd csinálok este. Menni kell ritukáikhoz a karnist felfúrni. Az ugye. Fogadjunk feldintettet fel. Hát, jó. Egyenesen, jó van. Nem eltűnő izé. Nem látszik az. Hát csak nézem azt, hogy mi van itt a házban, Dépla Mária. Rak hát vissza, lássam, hogy egyenesen. Gyere csak el onnan. Jó, de szép! Ja, hu-hu-hu! Ószi volt hozzá, hu-hu-hu! Háj, mit
Nyilván. Hosszú volt hozzá. Jó van, felporszívozok, úgyis takarítok. Na figyelj, elmondom a napi programot. Figyelsz ide, Krisztián? Figyelek. Na, gyorsan összerámolok, kitakarítok, megcsinálom a brassóit, azt irány átfele szobátra, mert Karnis Ritukának fel kell tenni, jó? Jó, oké. Na. Azt mondja, hogy Ricsike máma nem alszik itt, meg akkor egyúttal haza is visszük, jó? De hogy is nem itt alszik, miért aludna itt? Hát Ricsike, mondd már meg nekem, te miért szaladol haza, hogy egy napot itt vagy, azt után meg takarodom haza? Mondja meg, Liza. Leveszem én is. Valaki hozza már a Dyson. Itt van, már Liza azt csinálja. A pici fejet kell látni, mikor meg. Nesze, porszívózzál. Párporszívózzál? Hol a pici fej? Menjünk kisebb fel. Ott annak kell, ott a sarokban. Ott az apád asztalánál, amúgy. Amúgy azért vagyok azon, hogy van még egy csajom, az... Na, hogy mondod a pici? Itt maradom, hogy nem. Csinálok neked vassóit, lát. Akkor itt maradok. Ez így szeretlek kis vakszemű. Nem látod a csövet? Annak a tetejét? Jaj, de meleg van, vedd magát! Hát takarítani kell. Jaj, mi van itt, anyámkám? Jaj, Segítsetek már kitakarítani, Ricsike, jó? Te szoktál nekem segíteni. Ami. Fiam, gyere a könyvédet, rakd el! Engem mi zavar, Atti, dumáltok már! De szarom már, véle. Jó, most már lesz meg. Jaj! Hozzá hát! Mi? Hol a cső? Itt van. Na jó van. Csináljuk megfelelő. Igen. Császtok! Máma, itt pokol szabadult el. Takarítás. Kabátból vetted ki a kegyenet? Nem, ott volt, az is most jöttem a boltból. Te rám jöhetsz. Hát nem gratuláltak amúgy neki? Pesgő, minden van. De mindez kell. Nézzetek a falunkra, oda Te rám nézzetek. írtál, én is rád írtam. Megkaptam a YouTube díjat. Ez igen. Tükrös. Majd nézhetek. De jó néz ki, hát. Jó, milyen szép, igaz? Gratulálok. Köszönjük szépen. Most tényleg valami? Jó, amúgy jó. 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 Ügyesek vagytok. Jó, visszaadom még egy. Köszönjük szépen. Fejtsem el, vagy valami. Tegyék visszafelé, Krisztiánom. Gratulálok. Köszönjük. 100-kás tábla. Mikor is nem? Ah, 100 kell. Jó. Egyenes? Magány, mi Gyuszi? Ja? Ah, hogyne. Az, egyenes, hogyne. Egyenes? Az egyenes. Ricsike, színpadon. Gratulálok hozzá. Köszönjük szépen. Köszönjük. Jó, amúgy. Gratulálunk hozzá, nem? Hát hogy ne gratulálnom már? Mi a helyzet? Hát meg vagy? Nem működik a... Otthon van. Otthon van. Csinálja az izét, a tévét. Célja szerelevő? Tévét szerelem. Hirtelen. Eljött volna segítenétek kitakarítani. Nem kell? Hagyjátok. Menjünk haza. Üljetek, Menjünk ki. Hova szaladtok el? Álljatok már! Szia, Ricsike. Őket be kell vinni. Nézd meg a fiat, Krisztán állandóan itt a... Á, jó vagytok már, he? Mi ez a... Rég. 25-et kell ilyenkor. Régen láttam. Na, Ricsike, ne árnyék Mi volna, kezdek a hanem blöbbök ebbe a takarítsa. házba? Ah, még fel sincs kapcsolva. Na, ilyen hol Jó, ez ki! Kellett kapcsolod a Nem blöbbök? már, Ricsike! Az a sajtos. Várjál, bedugom. Ezt megeszem. Azt tudod. Az is megy. Hát itt fényességek vannak, testvérem, ne? De jó, nektek mindenetek van. Majd nektek is lesz lelke, amikor lesz kis külön házam. Ah, nektek és te minden van, úgyis ügyesek megsegít vagytok. Nektek mindenetek van. De akkor nekünk Most minden. én általam. Á, ő általa vannak nekem gömbjeim, mert úgy Nektek veszi nekem, úgy csak mindenük van, nem érted? Hát, én finanszírozom. ebbe mehet a szemét, Hát hogy Ricsike. nem áll? De jó, ez a gömb, nem is vagyunk rá, irigyek, nem? Hát hol lennénk már? Nem volt rá. Ha nem szól. Mennyi van? 5000 forint volt. Na, Csak én megbecsöm a dolgokat évekig. na persze. Jaj, Istenem, De a kell YouTube rá, jó ilyen Istenem, szívem kiugrott, mikor meg mit? megkaptuk el. Még egyszer, ez nekem jön! Bevág neki még egyet! Ne ugrsz. Hát mit csinál? Felbevág engemet? Hát ez tényleg nagyon ez a YouTube tárba, tényleg. Öröm és boldogság. Egyszerre. Az. Bánatom van dúló. Valami fű vagy Csak fa. kimentünk felvenni a izét, azt a köszönő videót, és nem volt még idő máma itt semmi. De lesznek, megállás nélkül lesznek, azt minden kicsit tovább. Nem baj, tehát kevesebbet kell elpakolni.
Szeressük a sokat Anna Mari. Ja, és akkor ez volt, Amúgy Anna látjál? Mari mosogatni se kéne, mert annyira nagy a tányira Itt a rátenni egy törlő kis átlátszó alufóliát, Itt a törlő a azon elég, azt leveszem, akkor kész. Törlő a tükörnek. Mi ez? Hipnotizál? Mindjárt beállok. Na, azt el kell tenni a dobozba. Jó. 16. Megyünk este, Gyuszi. Ne kötözködjél. Még a tartója is jó, igaz? Ne kötözködjél főném. Megyünk Menjen a fritukáikhoz. random. Krisztián felrakja a Bak, itt kajt, zarcsba. csak én is megfőzött, meg Amit kicsakariszok. Mióta mondja, nem tud az ablakjára Krisztián felrakni ilyen díszeket, mert nincsen kard is neki fel. Igen, amúgy ahhoz kell. Ó, nem tettem bele, mindegy. Úgyhogy Krisztián vágja meg a videót, gyorsan addig megfőzött, azt menjünk mink is. Jó, hogy csinálom? Itt meg várj, itt úgyse most megyünk. Maradjak ott nyugodtan. Jó van. Megyek. Rájöttünk. Ez sok volt, máma, megyek. Rájöttek volna. Dehogy is, megyek, mert csinálni kell még a... Kutyának csinálni a játszótét. Csúszgát csinálunk neki. Hadd játszani is, ne csak mi játszunk nálam. Csúszgát csinálunk neki, mászókát, minden. Játszol. Majd megcsinálod. Nem csinálod, mert még jó süt a nap minden. Na, majd gyertek át majd. Addig látunk. Jó, majd Nem át. megrázott a gép. Jó van. Mit csinál? Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok. Sziasztok. Kísérjük őket, Vicsike. Csupa én így elmondtok. Köszönjük. Látod, nem Mit értem? beszélsz? Mit kívánsz? Látod, nem értem. Én 50 embert is sofinalattam. Miért mondtad ilyet? Gyuszi, hát. Nagyon Ne lögdös, mam! Na, mi van? Halló. Nagyon jó az a tábla, hát még tükrös is tudom benne sminkelni magam. Meg kell csinálni nekünk is. Követői feliratkozott, azt akkor... Nem. Ne, tudom, hogy mit akarsz. Jobb, ha hamarabb. Ellopjuk. Amikor nem lesznek itt, úgyis mennek ritukáljék. Lopják el ezt? Szerinted nem jönnek le, hogy mi voltunk el? Hogyne. Látszott a szemembe, hogy tisztérigy vagyok. Nem baj. Nem fogják úgyse megtudni. Látszott rajtuk így is ez a tekintet. Szirigyek voltak. Mi van? Mi lennének irigyek? Mire? Viszont kivetted a izét? Hát azért az a kis műanyag amúgy elmondanám neked, hogy nagyon nagy értik. Hát több mint 3 éve arra várunk, úgyhogy ne beszéljünk te is. Hát igaz. Azért te is tudod, hogy azért nem nagy dolog. Mindenre ráveszem, hogy Csinálj mindent már, lopják. mert nekem kell. Olyan szép. De rajta van, hogy Rácz Family Show. Nem baj, majd átírjuk. Vissza kell jönni akkor este. Ha vissza is jövünk. Jó, van meg. Na menjünk. Jaj, de Nekem jó. fekete ruhám, fekete ruhám. Véletlenül se izéljenek felenkemet. Maszk meg, van a maszkom. A maszkom. Van, de akkor nekem is kell egy fekete ruha. De ne gyere, Vili, mert te nagyon duci vagy, ne haragudjál meg. Le fogom buktatni, ha futni kell. Ide vertél vágni, te büdös szájú. Igen. Jaj, leszakadt az arcom. Jaj, de jó. Nem lopom el neked a táblát. De azért is el fogod Akkor lopni. simogass meg. Gyorsabban. Jó. Jó, mert lehúzod a bűrt az arcomról, te gyere. Légy, gyere hát. Nézni kell a kapuból, hogy mikor mennek. Ilyen sokkal, te vagy lassú. Csináljad, van sok időm még. A úgy csináljuk, hogy Felit elrakott ebbe az acskóba, Felit meg holnapra már kisüssük. Csinálunk jó sütök neked jó halat. Még egyszer átmosom meg. Úgyis átmosom, hello, amikor élem, olvasztom. Kéne besózott úgy berakni az acskóba? Úgy kell, csak az besózni nem, a holnapi nem. Mit akar? Ne retkeljetek, hát ott most takarítottak ki, szóval mi ez már megvitel? Jó, vagy Ányom, csak ne díbolja, mert ki van takarítva. Ne menjek már úgy, ahogy szalad a ház. Felőletek úgy is mennék. Melyiket kell az acskóba? De jössz akkor velünk vissza, jó? Jó. Nem jön a haza. Csak megyünk a tárakni a fogos, vagy mi az? Miért van ilyen jó parfüm? Ez az én parfümöm. Sitta bőles. Kifúkadt a hipnotikus parfümöm. Sose volt a tiéd. Azt a Ricsikének adtam. Ricsikének adtam amúgy, azt már régen. Az a kis Jányé neki adtam, add neki vissza. Én úgy azt így vagy Ezt szerelem. honnan vetted? Márkás gardrób. Te se tudtál volna fogni egy halat, venni kell a halat, jó gyerek. Mondom, hogy nem elmehetünk, tudod, hogy hallani, hogy nem jövök haza.
A haj nélkül nem jó hozzá, nem hallod, Ricsike. Hát azt mindig vissza szoktam dobálni. Halló, nem jössz hozzá. Én mindig vissza szoktam dobálni, nem tudod? Nem tudom, milyen vagy. Jól olyan most, mint régen az uralkodóknak. Szenem most nincs kifolyva, de ez könnyen segíthetünk. Valamivel ebben tudunk menni. Mi van? Te az vagy. Hát gyertek már! Liza, üljél bele az ülésbe, lányom. Közd be magadat. Nézzük már, ne! Mi van, Mit killódtad? Fúra után raktad. Mit? Miért nézel úgy, mint akinek izéje van? Gyomorrontása. Hát annak az van, nem? Nagyon hideg van ki, most voltam kint. Elmentek, senki nincsen otthon. Na jó, van, és már amúgy is estünk, úgyhogy már mehetsz. De csinálj meg a táblát, valamit csinálj meg, hát ez így nem jó. Hozzá fizetett tollat csinálj meg, mert nem lesz így jó. Ki kell cseréljem, mit teszek oda? Mi ez? Megeszem a lángot. Sígyes hát! Várjál már! Hozzad a táskádat, hát iskolába jársz, nem? Hát nem hiszem el ez a jány, te. Lili! Várjál, hogy keressem meg! Most keresi. Szálljatok kifele, fiam, te is szálljál. Hozzad a szerszámokat, Krisztián. Nem, hát ott a fiad majd segít. Ezt hozod ide? Igen. Hozzá a feketét, hát nekem nem kell kék. Nekem nincs fekete színű, csak kék. Akkor mivel fested a szemedet? Akkor várjál. Biológia, milyen fizetesz? Na jó, mindegy. A hátulját kiszedem akkor. Mindegy, így épkél. Sígyes már! Szebb ceruzát! Szebb ceruzát. Csináld. Na. Hogy is van az a tábla? Ha így rajzoljál egy ilyet. Miért? Robusz, piramis? Így. Így. Ja. Kitöltöm el egy. Igen? Így ekkor? Fordíts meg így. Már így teszem fel, így teszem fel. Igen? Igen, utána meg rajzoljál bele egy ilyen háromszöget. Ja, középre vagy felülre? Fordít. Középre. Jó, utána írd el, hogy 100 000. Előbb a nevüket kell, nem? Akkor írd, hogy Rácz Family. Úgy tökéletes. Igen? Igen, utána meg írd, hogy 100 000. Számmal? Betűvel? Betűvel. Mert ott is úgy van. Elgyuszi, nagyon néz téged az a majom. Milyen van? Takard már le, mert ki fog minket árulni. Na. Ja, úgy? Igen. Na. Így jó lett? Jó lett. Ki kell vágni? Vagy hajtsam össze csak? Igen. Hát így elték. Nem veszik észre. Szerintem most így pont azt fogják nézni, hogy mi van a falon. Hát nem. Adjál van. Így jó. Jó lesz. Csak siessünk, utána hazaérnek. Dehogy is. Tökéletes. Jó. Tökéletes. Csabban. Ki vagy te? Na. Menjél Kabátomat akkor. vegyem. De Gyuszi, fehér pulcsi van rajtad, meglesek, mert virít. Vegyél fel egy feketét. Várjál. Mindig él egy a kokos helyetted. Ezt felveszem a pirosat. Jó van. Úgyis felveszem a kabát. Superman. Cigány Superman. Jó, felveszem a sapkát, meg fordíts ki, mert fehér a kabát, fordíts ki, hogy fekete legyen te. És, Isten. Téged nem vennének észre a fehérbe vagy sem. Hát téged sem. Felveszem a sapkát. Pont azért mondtam, hogy vedd fel, hogy vedd le. Már nagyon virígy volt. De ne azt vedd fel, hanem a kabakot, mert viredne, ha a dió rásik a fejedre, akkor beszakad. Tényleg, dió? Igen.
égből szoktak jönni azok is, nem tudod ennyire hülye, hogy lehet? Ezt? Igen, azt. Így. Jó van, hát! Csak leteszteltem. Levered a fejed. A dió is így csinálja. Na. Menjél, Erik. Mi van rajtad, te jó Isten? Jaj, Nem békatalp, vagy mi az a lábadon? Nem tök mindegy, Jó mi van kijártad. Zeus nem járt együtt, ameddig te. Abba a cipejbe. De te miért nézel engem? Jó, van, piros szájra. Menjél Jó, már te. megyek. Addig a papír. Jó, megkicserélj. Menjél, gülüszemű. Csúszál. Hú, gyerekem van ebből a gyerek. Hú. Nincs otthon. Jó, van, átviszem kis pacekba. Szépen. Nagyon kerül leszek, nagyon kerül. Ó, Istenem, nem hiszem el. Eltörtem. Hát, gondolom az a biztos, hogy száll. Nem tudom, a lejtekeljük. Jól dugják. Mindenki az is nem jó Isten. Igazából ennek az asszonynak vegyem fel a kubakot. Keményen meghúztam magam. Majd megyek én be magamnak. Itt jutottál. Megy. Jó, szép ez. Ha megszereztem. Felfogni, hogy tényleg milyen mocskos munkát csináltam, de akkor is 100 000 feliratkozom, van az a lényeg. Na. Meghoztad? Ne hogy várj. Mondd halkan. Nem vettek észre. Ó, hülye vagy, halkan mondd. Mondd. Meghoztad, mondd halkan, halkan. Meghoztad? Igen. Na, látom, a nép. Jaj, Istenem. 100 000 feliratkozónk van végre. Jaj, de jó, tegyük ki valahova. Hova? Hadd lássák a gypsik, hogy Hogyne, ilyen. Instagram, TikTok, Ide minden. a házba akasz fel valahova. Jó, de ott tükrös látom magam, amikor sminkelek. Nézd, milyen csúnya. De belepett a tükör. Fel, ne nézzél bele annyira, te. Vagy egy tőlem Ne repett hülyéskedjél velem. Nagyon szép, Isten. Az nem 1 millió, nem? 100 millió. 1-es 0 0 0 0 0 100 000 subscribes. Na. Azt tudod, mit jelent? Na. Étel. Nem És az, hogy tudod? forpassing. Ital. For. Valami for. A kájhán. For. Passing. Nyugta. Forró nyugta. A kájhán. Mindegy, hova tegyem? Jó, de akkor tegyük már ki oda, hogyha jönnek befele a gypsik, akkor lássák, hogy nekünk Na hova? Így? Nem! Ide, állítva, vagy amikor bejönnek így egyből az ajtón, és nektek mitek van, érted? Na, így van. Na, Óvatosan. így jó. Minden nap ezt nézni kell, törölgessen, majd minden nap csináljál vele szépeket dolgokat. Jó lesz. Meg nem lehet karcolni, mert tudod, hogy mennyit kell ezért gyűjteni?
Még szerencsék volt gyűgörcöltek érte, a 100 000 mi meg csak ellopjuk. Mi meg nem csináltunk semmit. Ha? Most meg kell nézni, hogy kinél van ilyen, azt össze kell gyűjteni. Vegyed. Ja, de még ide, hogy én mit mondok neked? Hát te nem tudtál valamit erről a tábláról. Na. Te tényleg hülye vagy, síkhülye vagy. Na, Mondjad már! szét kell nézni, hogy kinél van ilyen tábla. Ha úgy is lássuk, hogy valaki Be kitesz kell egy YouTube lopni. videó. Az egész világról be kell lopni az összes ezüst. Az hova Síkhülye, ezüst. Az ezüst, megszorulsz Istenem, vissza. megfogtuk az Isten lábát! Tudod mennyi? 34 000 ezüstnek most a gramja. Ó, de jó Istenem! Ezüst, gyémánt ezüst. Jaj, de jó, drága, jó, Azért atyám, mondják köszönöm ezüstnek, Istenem! azért mondják ezüstnek, mert nehogy ellopják másoktól, hogy van benne kicsi gyémánt. De azzal te nem foglalkozz, ezüst az a lényeg. Jó. Össze kell lopni. De Megszorulunk, várjál, zsír, hogy tegyében igen, van belőle. Így van, meg Kis egy kaja. hagyma. Palack, bármit tudunk belevenni. Hogyne. De amúgy nagyon, nagyon szemtelen vagy, hogy ilyenekbe beleveszel. Lopásokba. Miért nem jó neked a zsíros kenyérhagymával? Na. Nem. Megszorunk, leadjuk, nem jó a zsíros Elég baj az, kenyérhagymával? hogyha ebből csak zsíros kegyét meg hagymát tudnál venni. Ne legyél hülye. Már nézd Be meg, kell osztani a te pénzt. végetted, Hol hogy milyen vége van, papírom öcsém? jött. Te végetted, hogy milyen papírom jött. Ott van bent a papír, olvastad már? Nem baj, az a lényeg, hogy én nem Ja, tudom börtönbe. igen, nekem most jött meg a papírom 1 év 6 hónap. Ott van. Nem baj. Ott van, olvasd Az el, nem baj, plusz az a lényeg, 2 év hogy én nem felfüggesztett, vagyok te börtönben. végetted, mert mindig ezt csinálod velem. Ja, van. Na. Valami mégis, valami, ha lebukunk, vagy bármi, te voltál. Én nem Biztos, tartom. hogy nem, megmondom, hogy te voltál. De Nem tudnak tényleg. rajtunk elmenni, úgyhogy egyikünk se kerül börtönbe. Csinálok olyan forró csokit, gyerekeim. Hát az jó lesz, mondom, jó lesz, öcskös. Én azt szeretem. Jó, Mondástelet is csinálsz? Hát de nem azért Ó, de szép világítás van ott, ne azt nézd. csinálsz magába? Kakót, igen. Magába kakót. Az jó. Magába kakó? Jó, hagyjál már, Krisztán. Neki dobztos. Hogy néz ki az a légem, ne? El van fonnyadva, nulla. Hagyjuk be. Menjünk, gyere fiam. Na, menjünk. Gyere már befele. Na, mindjárt megcsap a forró csokit. Gyere már be, itt. A hátamon masszíroztuk ezzel a géppel. Utána majd megcsinálom. Én megnézem a hambéraplagot. Krisztián! Gyere! Ez fontos! Ezt itt tettétek a falra? Mi? Gyere ki, nincs a tábla. Biztos én, biztos minden. Igen. A tábla nincs a falon. Mi van? Felmelé 100 000 feliratkozó. Ellopták a táblát, gyere ki! Hát gyere már ki! Fekszel a hátoddal, nincs csak a szemfájdalmod. Csak megjátszod magad. Állítottuk egyre egy dacság. Ellopták a táblát, nem érted? Valaki behatolt. Ne! Mit csinálsz el? Unod a testedet? Hát nem velünk jött. Ne! De mi ez? Rát! Rac. Amúgy. Na, Pontosan írjuk. Pontosan írjuk, he? és csak ne szórakozzál ilyen. Nézd vissza a kamerát. Ott megmondtam neked, hogy a táblát nem fogod prankelgetni, hogy eltűnök Hát, meg analfabéta, ezt a így veletek voltam. Hát jó van, igaz, de akkor hogy került oda? Nézd vissza a kamerát, így veletek voltam. Úgyis lebuksz. Az előkkel Hát ki tört volna ide be? Szerintetek elviszi pont a YouTube díjunkat? Elviszem a izécedet, de én szólok, hogy... Ez a te írásod! Hát csak tudom, hogy kell legyen a CC-vel, nem írok olyan pocsíkú. Jó, mondja. Jó-e? Ne, mi van? Aj, akkor ellopták. Szerinted, ha én lop, én izé mondtam, Jó, hogy ne vádoskodjatok, már kutyának nem kell a ti táblátok. Először is nézd meg a kamerát, de mindegy. Na mi van már? Összejön, majd fél óráig nézed. Hol a kutva? Ott volt valaki? Itt van. Menj már, hogy Ki ez? tényleg itt volt valaki, Ricsikő. Ott a papír a kezébe.
De ki? Gyuszi! Gyuszi! Gyuszi lenne? Az! Gyuszi! Az Gyuszi hát! Azt én rám fogjátok. Biztos ő. Várjál már, Krisztián. Hát ez Gyuszi volt. Papír is nála volt. Jaj! Biztos ő. Jó, elesett el. Azaz. Hagyni majd a sikát? Ahogy tudta a kulcsot, mindent, hogy hova teszem. De azt nézd már meg, hogy van olyan, hogy jön kifele. Várjál. Hogy egyáltalán bemegy. Ott, jaj, Ott a tábla. Istenem, Istenem. Krisztián! Nála van a tábla. Ne vidd el, hozd vissza! 107. Gyere vissza. Gyere vissza. Hívjuk a rendőröket. Ott a tábla. Jelentsem fel. Ott a tábla. És meg De táncolnak. mutasd meg, hogy el is vitte. Lehet csak így, lehet itt van készleteraszod. Nem, ugye, elszaladt vele. Menjél, hozz haza a táblát. Akkor... Menjél, adjál neki. Én tudod, mit rád bízom. Gyula. Sajnálom Gyula, de most belét kell nyúljak Gyula. Ott van a kezében. És még táncol. Háj Gyula, belét kell, hogy nyúljak Gyula. Na várjál csak. Na ezt hogy tagadod le? Már megújazd meg. Menjetek. Most vége lesz neki. Büntesítek meg. Hogy lehet ilyet csinálni, mondjátok már nekem. Belopózott a házunkba. Hogy lehet ilyet csinálni? Te, Gyuszi, te! Hello, nem hátat percig, hanem menjél. Ez neked mióta a ház? Óvatosan. Menjünk. Ahogy megbeszéltük, nyomoslátok keresztül, nézzetek bele, sülődjetek be, meg ez. Vigyázzatok már, hogy kutyájuk van, csak szól. Kiféle kutyát? Jó, vagy csak Gyalog megyünk. Kocsi van? nem menjetek már kocsival. Miért? Hát meglássa a kocsit, hülye. Jó, köszönöm. Na, szavaztok. Jobb legyetek, csőváz mindenkinek. Szuszi, hello, csá. Én megyek el, meg is sem vagyok. Én megyek el. Menjél már fel, kutya. Menjél. Vigyázz, meg ne lássanak. Vigyázz, meg ne lássanak. Hallgass már. Vigyázz. Jöjjön be. Elvitem pólódat. Elvitem pólódat. Add meg. Isten egyébként büdös van. Nagyon helyes van. Ott a tábla. Ott a virág. Nézd, ott állnak előtte, ott a virághoz van támasztva. Nézzed meg. Innen van, nézzed. De hogy hozzuk vissza el, mit csináljuk? Verjük meg. De hozzuk vissza el. Hagyjuk meg. Micsoda, hogy csináljuk? Itt van. Szóval belegsz, menjél érte. Legyen át akkor. Kapcsolj a villanyóra. Hol nyitod ezt is? A rendőrt hív. Hogy hív? Galáztaság. De hív a rendőrt hívlapot. Hogy csináljuk? Visszavesszük a mi járra. Halljuk a villanyórát, azt menjünk be Samukkal a báccsal. Az erős. Várjál. Halljuk le a villanyórát, menjünk be, azt törjük össze. Jó, erőszak. Okosan kell csinálni diplomatikai módszerrel. Kopogál szépen beszélgetni, hívj ki. Gyere már, kérden akarok valamit. Nem aztán szép szó. Akarok tenni, nem, bemenn, azt össze-visszatrenni. Azt kell csinálni, hogy megfogod, diplomatikai beszéddel kihívod, kopogjál az ablakot, gyűlözik én egy kis show, hogy szóratok a volna. Show. Ki jön? Ki jön? Van. Jó.
Tordibász állandó van. YouTube táblánk van. Semmi nem érdekel. Engem sem. Oda kell figyelni szépen. Kemény szinten oda kell figyelni. Jó kell lenni. Vagálynak kell csinálni. Keménynek kell lenni. Ezt beszéltem nektek. Meglátod, mint a habiti szórópika. Hogy kell érem magasra. Én tudom, hogy kell. Köszönöm, érem magasra. Ahogy csak a világ, menjünk, busz térjük össze. Diplomatikai módszerek. Figyelj, így kell. Szép jó estét! Hello! Hallottak? Mondtam. Én mondtam nektek, hogy le fogok bukni. Elég. Egy pillanat, kapcsolat a villanyom. Lebuktunk Vike. Ennyi van. Szia. Akasszuk. Feküdj le a földre. Hát csináld már. Kezedet tedd a hátad mögé. Nem látszom, hogy kéne ülök a labtól. Úgy sem megyek ki. Kimegyek, mert addig fognak kopogni, hogy... Hoztál, hogy mit csinál? Ki az? Gyere már egy kicsit! Na! Várj, hát húzakodjak fel! Jussi, ezek megtudták. Ó, most már nem. Akár fel, felhúzalkodok egy fel. Igen? Figyelj már, nincs egy kis sótok, hogy szórodik a balon. Só van. Gyere hát ki, nem látunk összetítva. Belolvadt a Gyere ki már természetbe. egy kicsit. Egyé válsz a De környezettából. minek jöjjek? Mi van nálad? Semmi. Figyelj már. Na? Kérdezni akarok valamit. Nincsen kis sótok. De! Nem mondod, egy kicsit kell fel. De! Egyébként shower is. Hát bemegyek én. De már kicsit, kicsit, már kérdezni akartam, pont hogy testvére valamit. Akkor Gyere nem már, vagy, gyere. megvárom, itt még léki Van hozzá. olyan komoly munkám most, olyan komoly munkám van most, de naponta 100 000 fizet. De hülyeség, megkütőnek a 100 000, zsudokra majdnem, nem 100 000. Olyan munkám van, 100 000 fizet. De mit kell csinálni? Semmi. Hát lehet, semmi. Hát, bemész. Fatte? Hagyjuk itt a kártyalést, a félrebeszélést. Akkor beszéljünk nyílt lapokkal. Na beszélgessünk, na. Miről van szó? A táblát vagy előadod, vagy elég egy gomnyomásoszt viszik a zsúrodat a belőle. Hát biztos, hogy nem adom oda. Akkor sajnálatos módon. Aj, nem áll. Akkor inkább visszaadom. Akkor Nem már csináljátok már, ha így is börtön van rajta. akkor Na, kap még egy. Még 2 évvel akkor tovább lesz be, ha nem adod ide a táblát. á, ne csináld már Ricsike, hát. Akkor Na. várom a táblát. Á, Istenem, mert... De hát nem lehet mondani, hogy én itt voltam bent a tábláért, azt én elvittem már a táblát. Jó, van, akkor visszaadom a táblát, de akkor köztünk maradjon. Így van. Na. Á, Istenem, pedig olyan szép. Szép. Na. Okos kislány. De tényleg nem mond már neki, hát Ricsike? Te sem mondd el neki, hogy én már De visszaadtam ha a mégis táblát. kiderül, box lesz. Még te fenyegetel engemet, mikor oda jöttetek lopni. Hát, én nem voltam. Okos kislány vagy, visszaadtam. Na jó van, de tényleg köztünk maradjon. Mondom neked, nagyon milyen brutál. papír, milyen két papír? Olyan, aláírod a szerződést, már most azonnal alá kell. Úgyhogy már most, megmondom őszintén, napi 100 000, nem jó neked? Mondom, hogy napi 100 000 forintot adnak így készbe. Lesz adj a kezed, ne. Na, 100 000, egy nap. Ne hülyeskedjél már. Gyere. Hova? Na gyere, azt alá kéne a szerződést. Én csak a keze. Már online küldöm is el, azt már holnap után mehetünk, gyere. Várj, hát adj vegyek vele egy kabátot, Dick. Nem kell az. Nem kell, gyere. Téged Se megyünk kapod. hozzá. Milliárdot teszek. Mindenki milliárdot teszek. Hol van itt itt? Gyere, Mihály. Milliárdot teszek. Így raknak. Hova megyünk? Könyvelő. Nem mindegy. Hova mész már? Azt mondtad az előbb nálad megyünk, most hova mész ilyenkor már könyvelőhöz? A könyvelő itt lakik erre. De ilyenkor már hova mész ilyen Ez este az a egyedi könyvelő? könyvelő. Nyugodt legyél. Ez nem akármilyen könyvelő. Dick, Erre lakik a könyvelő. de azt mondtad, hogy nálad Kiköltözött megyünk. erre van. Hát Nem, anyája mikben van. van sokan zaklasság, nem adják.
Leszedted a héját? Nem vannak már ezek is drága, jó Isten, hogy már valami bajba keverítenek. Hidd el nekem, itt olyan helyen lakik, hogy itt senki nem talál enni. Ilyenkor kell, de akkor is miért viszel már ilyenkor közben? Hello. Meg kell kötni a 100 is, mert én azt akarom, hogy milliárdos legyen. De erre már még házak sincsenek, De Krisztián. majd most jön. Hát még örülj egy érdeketet nézik majd. Még most jön azután a ház. De kedvesek az én érdekemet nézik, hogy ilyenkor útszorálsz meg könyvben Na hát eljössz. látod, miért nem vagy? Nem akármilyen ember. Megnézzük, van egy kis hal. Na ide hozzá a könyvelő, gyere! Mindjárt ide könyv bele, De itt hogy írunk alá a papírt, Krisztián? Itt hogy írunk alá a papírt? Hát könnyen. Dick. Hogy kell állni egy papírt? Figyelj már! Na, Mit akarok már neked? na mondjad. Már lehet itt a papír a kocsiját, jól megnézem. Ne hülyeskedjél, az könyvben előtt válsz, hát. De nem biztos, hogy én gondolom. Híjessetek, hát megfagyok, Krisztián, írjuk már meg, hát de miért itt kell én nem tudom, hogy miért itt írjuk a papírt. A semmi közepén kihoztak ide a papírt írni. Tó, mi van itt, te? Jaj, Istenkém, Istenkém. Krisztián, megvan hát az a papír? Na, megvan. Na, én beülök az autóba mindjárt. Itt van. Figyelj. Azt mondja, hogy itt van, hát Krisztián Derecske, én a munkaadó, és itt kéne aláírja. Van attól? Nincs, hogy lenne már Várok, nálam adok én attól? neked ettől. Na. Menj be a kocsiba, hát én nem csinálom ezeket a gyereket. Itt hogy írjak alá? Mit csináltok? Mit csináltok? Ha? Figyelj már! Krisztián, hát ez mi? Azt mondtátok? Krisztián, Hello. elkezdjetek háter ki? Ricsike! Valamit nem akarsz elmondani nekünk? Mit? Hát tudod, Ne hülyéskedjetek, hát rémlik engedjetek valami? háter, Ricsike! nem rémlik valami? Mi? Tábla? Milyen tábla? Tudod, ilyen háromszög van rajta. Háromszög. Aha, Nem tudom, hogy melyik az a tábla. nem tudod. Nem. Biztos. Biztos, hát engedjetek hátra, ne hülyéskedjetek, Krisztián, miért vagy ilyen? Egy YouTube tábla. Na, mi van vele? Nem loptál el valamit? Semmit sem. Akkor kit láttunk a kamerán? Lebuktál! De mit, Krisztián? Én semmit nem loptam el. Ricsike, engedj el. Ebihal, Ricsike, Ebihal, engedjél el. Mit csináltok? Mit csináltok, Krisztián? Krisztián! Krisztián! Mit csináltok? Akkor lehet. De nem csináltam semmit! Előbb-utóbb úgy is kiderül, De mi derül ki? hogy ki az, hogy ki csinálja. Mi van ennél, te jó Isten? Jó, ezt tőled hoztuk el, csak ide. Adjátok vissza a kalapácsomat! Adjátok ide! Jó, hogy legyen akkor? Bocsánatot kérsz, hogy valami? De miért kérek bocsánatot? Eldobtad a táblát! Én nem loptam semmilyen táblát el! A rászoruló táblát eldobtad. Kipróbáljuk egy kicsit a fejeden ezt? Fejezd hát be, ne hülyéskedjél ilyenekkel, Ricsike. Hát kalapáccsal játszol. Add már ide. Add már ide. Adjál! Ide! Nem fejezed? Vízbe fogtok esni! Azaz, hajrá! Egy másik! Éjjel, Ricsike, hajrá! Ne hagyd magad! Telefon! Valakinek a telefonja ki. Az enyém. Na, az a lényeg. Nézzünk még a telefont is állapnál. Az a lényeg, Gyuszi. Ja, az a tiéd, jó. Add ide csak. Hajrá, Gyuszi, akkor úgy legyen, hogy izé. Nem hiszem el, hogy itt. Kis giliszta elfárasztott. Mit csináltok, he? Mit csináltok? Állj hátba!
És Putti Gyula! Ennyi büntetés legalább ez kiáll. Megérdemli. Csikolás, meg egy séta. Ennyi. Megérdemli. De, hát sétáljon egyet. Ennyi az egész. Így van. És sétál, nincs messze. 4-5 kilométert kibír. Annyi. Itt hagynak, te jó Isten, nem hiszem el! Na! Állj meg! Várjál, gyírt fel, Juricike, várjál! Elfáradtam. Elfáradtam! Itt hagytak Isten. Palifer, vagy mi ez? Elfáradtam. Nem hagytak itt ezek valami értéket. De kalapács, parifer. Na mindjárt azt hiszik, valami gyilkos vagyok. Nem ki haza. Nem ki haza. Várjál, patkány, Ricike. Megyek át. Várjál. Várjál. Ezt te jó! Ezt te jó! Mindentek hát haza! Mondd meg az igazat, miért csináltad ezt? De mit? Miért loptad a táblát? Mondd be! Te lop, én voltam! Na köszönöm szépen! De hallgassál meg! Ezt szeretem! Várjál, hely, patkány, alapvár, gyíkfejű, hallgass meg! Várjál! Gyíkfejű, hallgass meg! Alig van, hogy kész legyen. Hidd el, hogy kész lesz. Olyat iszunk belőle, hogy végünk lesz, mint a botnak. Alig várom én is végig. És csak úgy besűrűsödött Liza a csokitól, látod? Ilyen jó sejmes a kinézete. Happy birthday to you, everybody! Mindig sunshine van. Mi az már teljesen fel is olvadt? Elmondom az őszintét. Vagyis nem. Igen? Emil bácsi bíztatott, hogy lopjam el! Mi a A tényleg? pósom! Az tényleg Emil minden bácsi évben volt! van át. Na! Ő biztos fel? 30 000 adott. Csak hogy lopjam el a táblát. De hazaviszel, hát légy szíves. Be. Na! Hallod? Nincs hát ki! Itt van. Ó, Isten. Még egyszer ilyet csinálsz, legyen meg. Várj, hagyj üljek hátba, Dick! Ja, bocsánat. De meg kilódom már. Ó, basz. Mi van? Mi ez a szarszak, te jó Isten? Hát szerintem magazul érzed. Hát történt egy kis baleset. Jaj. Mit csináltatok, te nagyon szarszak vagy, te jó Isten? Miért nem szeded ezt a kutya kurmót az udvarodon? Tényleg belenyúltam a kutya. Nem tehetek, hát a kutyának is vécézni kell való, nem tudok neki csinálni vécét. De ha elszabadult, kösd meg. Belegyújtatok. Bele. De jó! Na figyelj ide, elmondom, hogy történt az egész. Emil bácsi adott ide pénzt, hogy hozzam el. Igen. Azt mondta, vigyem oda nálunk, várjuk egy 2 óra hosszát, utána vigyem át neki. Neki kellett volna átvigyem el, hiszed most már? Mert azt mondta, hogy neki kell, hát most én nem tehetek róla. Azt mondta, hogy ezüst. Ezüst? Igen. Nem be akartad az álomba? Lehet. Azt mondta, vigyem át, mert kell neki. Lefagytam. Ó, ezt annak maradok elmondom. Az úgy ki fog készülni, hogy mindennek a szerzője, hogy ki volt. Abba Ezt Anna-Marinak elmondjuk, és ki fog készülni. megbeszélni. Hát az volt, most én nem tehetek. Krisztián, most te is megtett. Szerintem belemondod a szépen? Kinek? Emil bácsinak. 100%-ra belemondom. Jó jársz. Anna-Mari van jó. De hiába, hát én te is megtetted volna pénzért, ha nincsen pénzed. Nekem ne hazudjál. De várjál. Dehogy nem. Anna-Marinak meg elmondom, az olyan bevág neked egyet, azt tudod, mit csinálsz? Kettére pedig. Kinek? Emil bácsinak mondja, Emil bácsi volt a tettes. Nekem pénzt adott, nekem azt mondta amúgy is, hogy Erics, hozd el a táblát, nem mondta, hogy ez a tiétek, csak annyit mondott, hogy hozzam el. Hát de hozzájuk, akkor gondolod, hogy miénk, nem? Vagy kié? Ja, hát azt hittem az övé, csak azt Be hittem, van hogy... lázad a szakállatban. Nekem? Tiszta szarszaggal vagytok, azt te úgy oda. Hát már ez a... Lázad a szakállat. Lázad az arca, érted? De ki lázad? Ki beszél, Dick?